Figyelünk! Még mindig a Bessenyei Ádám szeretne kedveskedni Németországból. Drága szép anyukájának a nótával, és ebben üzeni, hogy nagyon-nagyon szereti. Egy szó elég, Azaz? már tudjuk rég, Igaz? hogy a legjobb anya, ami Ádám mondja. ami anyukánk megadja mindazt, mi jó nekünk, és mi tiszta szívből szeretjük. Azaz? Mert ővé a legnagyobb tisztelet, ami jár. Boldog születésnapot, édesanyám, legyen hosszú az életed. Az Ádám mondja. Anyám, ezt kívánom neked, és a két szemed, az nekünk a fény, mihez ezer csillag is kevés. Azaz? Egy szó elég, már tudjuk rég, hogy a legjobb anya, ami Ádám mondja. ami anyukánk megadja mindazt, mi jó nekünk, és mi tiszta szívből szeretjük. Azaz? Ővé a legnagyobb tisztelet, ami jár. Boldog születésnapot, édesanyám, legyen hosszú az életed. Anyám, ezt kívánom neked, és a két szemed, az nekünk a fény, mihez ezer csillag is kevés. Egy szó elég, Azaz? már tudjuk rég, hogy a legjobb anya, ami anyukánk